Sziasztok! Üdvözlet mindenkinek Szingapúrból. Elég sok idő eltelt a legutóbbi bejelentkezésem óta, de hát gondoltam, kivárom a megfelelő tökéletes pillanatot, amikor valamilyen érdekeset tudok mutatni nektek. És gondoltam, hogy a mögöttem látható futurisztikus fák látványa eléggé különleges. Kicsit megfordítom a kamerát, hogy jobban lehessen látni. Hát így néz ki. Most a Gardens by the Bay nevű parkban vagyok. Ennek a jelentése a kikötői park. Hát ilyen látványban még nem volt részem, mondjuk éjszaka sokkal szebb, mikor ki van világítva és bizonyos hangeffektusok is vannak hozzá. De szerintem így is nagyon gyönyörű. Háttérben pedig egy hatalmas felhőkarcoló, amit szintén meg fogok majd látogatni. Annak neve a Sands Sky Park. Maga a park az úgy néz ki, mint az esőerdő közepén lennék. Majd később még látni fogjátok, hogyha beljebb megyünk. Nagyon nagy a hőség, körülbelül 32 fok van, és 82%-os páratartalom. Hát nagyon nehéz a levegő. Kicsit nem bánok azért, mert végig az egész úton már a repülőn is annyira erős volt a légkondicionáló, hogy kicsit megfázott a torkom. Ez kicsit furcsa ilyen nagy hőségben, de mikor ilyen 15 fok hőkülönbség van hirtelen, akkor megérthető. Kuala Lumpurból jöttem át Szingapúrba, és sokszor le volt hűtve bent a helyiségekben olyan 20 fokra, és aztán ahogy kiment az ember, ott még nagyobb volt a hőség, olyan 37-36 fok volt általában napközben, úgyhogy van mentségem rá. Ami nagyon érdekes Szingapúrról, nem szabad rágógumit, nem szabad rágózni, nem szabad rágógumit bevinni, nem árulnak sehol sem rágógumit, be van tiltva az országban. És utána néztem, hogy ez miért van. 90-es évek elején elhatározták, hogy több milliárd dollárt fognak befektetni a helyi közlekedésbe, és rengetegen az új metrókra és az új buszokra rágókat ragasztottak. Sokszor emiatt az autók automatikusan, az ajtók nem csukódtak automatikusan, és nagyon idegesítette a takarítókat, és állítólag emiatt elég sok pénzt vesztettek. Ez a története a dolognak, rá lehet keresni interneten. Úgyhogy betiltották a rágót. Nem tudom, hogy van-e még a világon egy ilyen ország, ahol be van tiltva. Kicsit engedtek már azóta a törvényből. A turistáknak be szabad vinni egy csomag rágógumit, de inkább nem reszkíroztam meg, úgyhogy nem hoztam magammal. És egy egyszerű trükk, amit tudok ajánlani azoknak, akik ellátogatnának Szingapúrba. Hát a repülők nagyon drágák konkrétan ide, viszont hogyha Kuala Lumpurba repültök, általában oda olcsóbb valamivel, így van kb. Akár 100-150 eurós különbség is. És akkor Kuala Lumpurból már van fapados Air Asia járat. Az Air Asia ez nagyon megbízható, tehát nehogy képzeljétek el, mint a Wizz Air-t vagy a Ryanair-t, tehát azt hiszem, hogy már sorozatban 6-7 éve megnyerte a világ legjobb fapados járattal címet, úgyhogy megéri őket választani. És akkor eljöttem Kuala Lumpurba, és onnan már oda-vissza Szingapúrba csak olyan, mennyi is volt már, azt hiszem 30-35 euró volt a repülőjegy oda-vissza, tehát nagyon sokkal olcsóbb volt így, és nem is kell Szingapúrban szállást foglalni. Tehát reggel jöttem hajnalban, és este fogok visszamenni Kuala Lumpurba. Ez is azért is jó, mert a szállások kb. 3-4-szer olcsóbbak Kuala Lumpurban, mint Szingapúrban. Például itt a mögöttem talán látható felhőkarcolóban hotelként is működik. 250 euró per éjszaka a legolcsóbb szoba, de vannak 1000-1200 eurós lakosztályok is, amik még nem is a legdrágábbak az épületen belül. Viszont amiért
annyira drága. A legfelső szinten, ahogy láthatjátok mögöttem, olyan, mint egy park. Majd lesz arról is videóm. Tehát fent egy ilyen zöldözet található, egy hatalmas medencével, és ott általában mindenki fotózkodik, mert a medence az úgy néz ki, minthogyha lefolyna a felhőkarcolóról. Tehát ki tudsz úszni teljesen a medence szegélyig, és onnantól már lefele le tudsz nézni, tehát ezért nagyon különleges. És ezt a medencét csak a hotel vendégei használhatják, ha jól tudom. Lehet, hogy bizonyos hatalmas felár ellenében lehet használni azoknak is, akik nem ott szálltak meg, de azt hiszem úgy olvastam legelőször, mikor ezelőtt 3 hónappal terveztem az utazást, hogy csak is a hotelben megszállók használhatják. Hát kicsit közelebb jöttem ezekhez a hatalmas tölcsérekhez. Nem tudom, hogy néztétek-e, igazából gyerekkorom egyik régi magyar rajzfilmje volt, a Mézga család kalandjai. Hát az jut eszembe róla, ezek a MZ/X-nek a hatalmas tornyai a 30. századból. Ott voltak ilyen hatalmas nagy tölcsérek. Hát amit érdemes még tudni Szingapúrról, nagyon kemények a törvények. Be van kamerázva szinte az egész metropolis, ezért a bűnözési ráta szinte a nullához közelít. Világ egyik legbiztonságosabb és legdrágább országa, városa is. Ugye igazából az ország szinte csak ebből a metropolisból áll, leszámítva a külvárost és egy-két szigetet, ami még hozzá tartozik. Szóval 5,5 millióan laknak itt. Szóval azt akartam mondani, hogy még mindig van halálbüntetés. Ezt bemondták a repülőn is, mikor landoltunk, hogy bármilyen nemű kábítószer birtoklásért, legyen az 1 mg vagy bármilyen kicsi mennyiség is, azért halálbüntetés jár. A lopásért pedig akár kézlevágás is, ez függ a lopás mértékétől és a körülményektől. Úgyhogy az nagyon érdekes, hogy például egy önkiszolgáló kávézóban a helyiek, a szingapúriak úgy foglalnak asztalt, hogy mikor belépnek a kávézóba, akkor egyszerűen leteszik a mobiltelefonjukat az asztalra, vagy akár egy pénztárcát, vagy bármit, és utána az le van foglalva, senki sem gondol arra, hogy azt esetleg ellopják, vagy valami. Hát ezt próbáljátok ki otthon, hogy csak úgy egy mobiltelefonnal asztalt foglalni, aztán nyugodtan elsétálni a pulthoz rendelni. Hát valószínűleg pár perc múlva már nem lenne ott az értéktárgy. Itt fölöttem van egy úgynevezett Skywalk is, ahova fel lehet menni és közelebbről megcsodálni ezeket a hatalmas műfákat igazából. És hátul mögött látszik ez az esőerdőre és dzsungelhez hasonlító növezet. Dzsungelhez hasonlító, a dzsungelben megtalálható növényzet. Hát próbáljuk meg felmenni, abár lehet, hogy még ezért valami extra díjat fognak kérni. Abár a belépést azt már kifizettem, de itt Szingapúrban sose lehet tudni elég. Hát végül is, vagy mifelénk mondják, megtaxáltak, felszámítottak 8 szingapúri dollárt, ez olyan 2000 forint, 30 lej, szóval éppen nem volt a világ vége, de megérte abszolút ezért a látványért. A lift pedig olyan gyors volt, mintha csak így felszippantott volna minket a 30 méterre. Kb. Olyan 2 másodperc alatt felértünk.
park egyébként hatalmas, hát innen jobban látszik ez a dzsungel-szerűsége a parknak. És ebbe a két kupolában van még jegyem, és állítólag nagyon érdekes lesz. Milyen érdekesen néz ki ez a pálma, olyan alakja van, mint egy virágnak. Igen, és akkor a hatalmas felhőkarcolók. Azt nem tudom, hogy elég lesz egy nap bejárni az egészet, de szerintem a főbb látványosságokat sikerül majd. Azért eléggé hozzászoktam már a 10-15 kilométeres sétákhoz. Meheg amúgy is, akár metróval is nagyon simán lehet közlekedni. Ez a legdélibb ország, ahol valaha jártam. Most az Egyenlítőtől olyan 50-100 kilométerre vagyunk, most lehet hülyeséget mondtam, de nagyon közel van az Egyenlítő. Ilyen közel még sosem voltam a déli féltekéhez. Remélem hamarosan majd oda is ellátogatok egy országba. Egyébként ez a 29. ország, amelyet meglátogatok, és nem sokára meg lesz a 30. is. Hát ez valami hihetetlen, amit itt összehoztak. Tehát az üvegházon belül van egy ilyen mesterséges hegy, ami mindenféle növényekkel van borítva, és egy szerpentines, körkörös úton fel lehet menni egész a tetejéig, és onnan folyik le a vízesés. Tehát ez valami óriási látvány. Halászásért a büntetés $3000. Ez itt már a kikötő. Ilyen érdekes pálmafaj is. És háttérben láthatjuk a világ legnagyobb óriás kerekét. Hatalmas ez az épület. Mint hogyha egy csónakot tartana ez a 3 torony. Kicsit gyülekezik egy vihar, ami itt a trópusokon annyira nem meglepő. Bár a neten azt írt, hogy 50% valószínűsége lesz az esőnek, nekem úgyis 50% mindig vagy esik, vagy nem. Hát most már fenn vagyok a Sky Parkban, a Sand Sky Parkban, itt mondtam, fenn a hajó tetején. Egyszerűen fantasztikus látvány.
van az a bizonyos exquisite medence, ami olyan, mintha a felhőkarcoló szélén fognak vele a mélységbe, de igazából nem. Ott van a hajó orra, és igazán tényleg engednek be, csak hogyha itt lakok a hotelben, ami nincs spontán oldható meg, csak is hotelkártyával lehet átmenni a kapun, és van egy biztonsági őr is, aki volt kooperatív. Bár ahogy látom, hamarosan vihar fog készülni, vihar lesz. Közben elkapott az eső, egy ilyen tipikus trópusi zivatar. Előttünk láthatjuk a Buddha foga nevezetű templomot. Ha minden igaz, akkor itt tárolnak egy relikviát, méghozzá Buddha fogát, amit 1980-ban találtak meg Myanmarban. Most, hogy ez mennyire igaz, vagy mennyire nem, ez más kérdés. Viszont már itt állok egy 10 perce és bámulom az épületet, hogy szerintem elmegyek a sarki 7-Eleven üzletbe és veszek egy esernyőt, mert nincs kedvem kivárni, amíg eláll ez az eső. Hát esernyő probléma megoldva, már is indulunk megnézni Buddha fogát. Igazából nem is magamat féltettem az esőtől, hanem inkább az útlevelemet. És egy szál csomag nélkül indultam el. Ott amúgy is reggel megyek, este jövök vissza, akkor minek csomagot vinni. Sokkal jobb csak úgy lazán utazni, travel light. De hát végül is az útlevelet valami száraz helyre kellett volna eltenni. Na mindegy, most már így megvan oldva. Már is egy istentisztelet közepébe csöppentünk. Végül sikerült megnézni Buddha fogát, tényleg ki volt rakva. Még 35 Buddha van, aki elnyerte a megvilágosodást és a nirvánát. Azt nem írták, nem mondták, hogy ez pont meg Buddhának a foga. Inkább egy állati foghoz hasonlított, most lehet tiszteletlen vagyok velük szembe. Ott nem videózhattam, meg nem fotózhattam, szóval nem sikerült megörökíteni a pillanatot. Hát kb. Ennyit Szingapúrból, lassan amúgy is lemerülök, úgyhogy sziasztok!